Üdvözlünk mindenkit a Geekbender podcast. Hát nem is tudom, ez egy teljes értékű epizód lesz, de maradjunk ennyiben, hogy legyen ez egy második extra, és az előzőekhez hasonlóan ez is egy tematikus adás lesz. Egy darab videójátékról fogunk beszélni, méghozzá a Bullyról, amit a Rockstar adott ki. Ennek apropója az, hogy éppen ebből kezdtem el egy végigjátszást a YouTube csatornámon, és hát Emory, aki szintén itt van velem, ő vetette föl, hogy beszélhetnénk erről. Így van, sziasztok! Nekem is nagy kedvencem ez a játék, úgyhogy úgy gondoltam, hogy ha már YouTube sorozatot csinálsz a végigjátszásával, akkor így érdemes egy ilyen 20-30 percben beszélni róla. Igen. Nyilvánvalóan nagyon sokan ismerik Magyarországon is ezt a játékot, de hát egyszerűen nagyon sok beszélni való van róla, hogy nem is tudom, hogy hol Igazából én ott tudnám kezdeni, hogy azért is szerintem érdemes beszélni erről a játékról, hogy talán ez a Rockstarnak az alulértékeltebb címei közé tartozik, és szerintem nem megérdemelten. Szerintem sokkal nagyobb hírneve lehetne ennek a játéknak, mint amennyi. Nagyon jók a GTA játékaik is, a Red Dead Redemption is biztos jó volt, én ezzel sajnos nem játszottam. Nekem az egyik személyes kedvencem a Bully, és szerintem hiába egy ilyen amerikai környezetben játszódik, én úgy gondolom, hogy ez egy olyan játék, amivel szerintem minden ember tud azonosulni valamilyen szinten, aki valaha járt iskolába. Hát igen, főleg akit Igen. cseszegettek, mert hát a magyarban sajnos nem igazán van közvetlen fordítás arra a szóra. Igen, ezen is gondolkoztam már. Ő egy olyan ember, aki megkeserítette az iskolás éveidet effektíve, tehát aki folyamatosan cseszegetett meg, fizikai erőszakot alkalmaz a gyengébbik társaim. És amennyire én tudom, amikor 2005 környékén bejelentették, hogy készül ez a játék, akkor eredetileg még a főszereplő lett volna maga a Bully, tehát egy ilyen antagonista szereped lett volna, és elcseszegetted volna a diákokat, ami pont, hogy fordítottja a végleges Pontosan. játéknak, tehát te állsz ki a bullik ellen, viszont ettől függetlenül megvan a lehetőség, hogy kipécézd az iskola diákjait, de azt nem kötelező alkalmazni. Igen, vannak különböző fegyverek a játékban, amiket tudsz erre használni, és tudsz különböző csínyeket elkövetni, de ilyen iskolai lelki terror az nem nagyon van a játékban benne, amit te tudsz alkalmazni, és szerintem ezért is táncolt vissza a Rockstar, mert Amerikában, meg hát gondolom az angoloknál is, hogy a Rockstar ugye ez egy angol cég, fejlesztő csapat, ott azért ez a iskolai lelki terror, meg ez az egész bully kultúra ott egy picit erősebb és komolyabban veszik, szóval nem véletlenül vannak hatalmas kampányok ezek ellen, mert ott tényleg egyszerűen ott az iskolai lövöldözésektől kezdve, hogyha belegondoltak, ott nagyon durva problémákat tud ez szülni. És szerintem pont ezért nagyszerű ez a játék, hogy bemutatja azokat a karaktereket is, de szerintem azt is bemutatja, hogy hogyan lehet ezek ellen védekezni, és hogy azért nem mindenki olyan, amilyen, hanem vannak normális emberek is. Amúgy nem tudom, hogy te hogy találkoztál életedben először ezzel a játékkal. Nekem egy olyan emlékem van róla, akkor még Szolnokon éltem otthon. Szomszédaim nagyon hangos házi bulit csaptak, így reggelig kitartott effektív, úgyhogy én nem tudtam semmit aludni, és reggel ilyen kómásan, meg nagyon dühösen ott üldögéltem a tévé előtt, és hazajött édesanyám konkrétan talán a Tesco-ból, vagy Osamból, bevásárolt reggel, és elém dobta a Bullit, a PS2 verziót, tehát amit Canis Canem Editnek neveznek, ami ugye azt jelenti, hogy kutya kutyát eszik, és konkrétan valami 200 forintért vásárolta meg a pontatlan PS2 játékot, tehát valami 250 forint, vagy nem tudom, én egyszerűen nem akartam elhinni, szerintem egy félre címkézés miatt lett ez a reakciózás. Én ilyen olcsón még soha nem láttam eredeti játékot. Így van, és ráadásul ez ilyen 2008-2009 környékén volt, úgyhogy hát akkor még csak egy pár éves volt a játék, ami ugye eredetileg PS2-re jelent meg,
Az első Xbox-ra is ki akarták adni, azt szép csöndben kitáncoltak a projektből. Igen, így az első verzió a játéknak csak PS2-re jelent meg. És utána portolták át. Így van a 2008-as Scholarship Edition, amivel vannak Igen. extra küldetések, meg más grafikai motort használ. Most ezt portoltak át például PC-re, ahol sajnos elég rossz kritikákat kapott a játék. Nekem megvan egy Steam-es akció keretén belül megvettem, mert ki akartam próbálni, hogy milyen lehet PC-n. És hát sajnos azt kell, hogy mondjam, hogy hát az irányítás az nagyon kényelmetlen a PS2-höz képest. Fura, mert az irányítás amúgy szintén szerintem nem egy tökéletes PS2-n. Hát maga a karakter irányítása, meg amikor FPS nézetben kell lövöldöznöd, azért ott is lehetnek bajok, de meg tudom erősíteni, hogy a PC-s verzió nem lett egy túlzottan erős dolog, és itt kapcsolnék oda, hogy azért is szerettem megcsinálni ezt a podcastet, hogy így megjött ez a lehetőség, ugyanis pont mielőtt bejelentetted, hogy szeretnéd, vagy felvetetted az ötletet, hogy szeretnéd egy bullis podcastet, elkezdtem nézni egy streamert, tehát előtte egy-két nappal a Truljin nevezetű svéd srácot, aki a világrekorder bully speedrunner, és éppen most is streamer, miközben beszélünk, kaptam az e-mailt tőle. Úgyhogy, és ő a PC-s verzióval játszik, úgyhogy tök jó, hogy összetudtam, hogy elkezdtem bully streameket nézni, vagy speedrunokat nézni, elkezdtem játszani, és közben te is felvetetted, úgyhogy ez itt tök így összejött. És igen, ő is mondta, hogy általában ilyen heti 5-6-szor neki összeomlik a játék PC-n. És hogy egy nagyon-nagyon rossz sport lett, ami, hát valljuk be, a Rockstar-tól nem ismeretlen. Hát sajnálom, annyira a Rockstar játékokban nem vagyok otthon. Azt tudom, hogy már maga az új grafikai motor, amit tehát átportolták a játék grafikáját egy másik grafikai motorra, már ott az nem annyira jól néz ki. Eleve az, hogy már nagyon öregnek néz ki a játék, nézett ki a játék 2008-ban. Még PS2-n azért meg lehetett bocsájtani ezt a... Hát igazából nincs olyan nagy gáz a PS2-es verzió grafikájával, nekem túl szürke igazából. Értem. Még annyit, hogy azért a sztoriról nagy vonalakban beszéljünk, azért is, mert hát ugye a főszereplő Jimmy Hopkins, akit egy New Englandi bentlakásos iskolába hát gyakorlatilag dicselnek a szülei. Igen. Adják a fenébe. Még konkrétan egy ilyen kis aranyos ilyen easter egg, hogy a játék során lehet látni egy képeslapot, hogy az anyuka az új férjével a tengerparton nyaral, vagy óceánparton nyaral. Wow. És itt jön az első ilyen kulturális utalás, konkrétan az Alphegyezővel kapcsolatban. Hát a két főszereplő közt elég sok hasonlóság van. Tehát ő is gyűlöl iskolás lenni az Alphegyező főszereplője. A Jimmy Hopkins is olyan slang szavakat használ, mint a Holden az Alphegyezőből, úgyhogy ez nekem már eleve tök érdekes volt, hogy egy ilyen nem az, hogy egy irodalmi ilyen alapműből táplálkozik a játék, de hogy ilyen csomó dologból van ilyen átvétel effektíve, hogy ami érdekes volt még, hogy nem lehet megállapítani, hogy mikor játszódik a játék, tehát akár lehet ez a 80-as évek elején, vagy 90-es években, vagy a mai időkben, nem lehet eldönteni, mert én például a 80-as évekre tippeltem, viszont amennyire én jól emlékszem, az internetet például azt már megemlítik a játékban. Pontosan. Igen, az angol tanár is megemlíti, hogy amikor először csinálsz neki küldetést, és a fénytől arról, hogy egy alkoholista, akkor mondja, hogy a pszichiátere csomó dolgokat ajánlott neki, hogy leküzdje a problémáit, és az egyik probléma, vagy ilyen megoldásként azt állta, hogy ilyen kétes oldalakat nézegessen az interneten. Kicsit hasonlít ilyen szempontból a GTA 2-re is, ami pont ugyanez a játék, hogy ilyen szempontból, hogy egyszerűen nem lehet eldönteni, hogy pontosan mikor játszódik. Megvan adva, hogy valószínűleg akkor játszódik, de egyszerűen annyira, tehát sok benne a nagyon modern elem, a
modern, tehát vagy a jövőbeli elem, ilyen futurisztikus, meg vannak ilyen nagyon 50-es évekbeli hangulat is az egésznek, és nekem ugyanez jött be, mint hogy akár a GTA 2 világában is játszhatna, hogyha nagyon akarna a játék. Igen, és a retróra például az is ráerősít, hogy emlékszem, hogy egy amerikaival e-maileztem akkoriban, és beszéltem neki róla, hogy milyen jó játék ez, és akkor megemlítettem neki az iskolai klikkeket, amit ugye a játék elején megismerünk. Tehát ezek név szerint a prepik, a nagyon gazdag diákok, vannak a nördök, vannak a grízerek, akik ilyen Hát ilyen rocker, igen, és mindig autókat javítanak, meg ilyen rockabilly stílus akármi. Mint a Grease-be gyakorlatilag. Így van. És vannak még ezen kívül a jockok, ugye, az amerikai focisták, igen, jocks, meg vannak ők gyakorlatilag a bullik a játékban. Igen, de vannak ezen kívül még a bullik is, akik ilyen fehér inget viselnek, és ők elég ilyen tagba szakadt szekáló diáktársak. És amikor ezt megemlítettem ennek az amerikainak, akkor ő azt mondta, hogy ez így elég vicces, mert a grízerek már nem tudja, hogy mióta nem léteznek. Tehát ez egy ilyen abszolút ilyen a régi idők korából levő klik, ami már abszolút nincs jelen. És amondó vagyok, hogy például a nördök is olyanok már, hogy ahogy a játék ábrázolja őket, tehát ez a zakó, vagy nem is tudom, minek nevezzem, ez a zöld öltözet, meg hogy a könyvtárban ilyen fantasy játékokat játszanak, szerintem ez már nagyon ilyen 80-as, 90-es évek. Igen. Hát ilyen, hogy mondják ezt, ilyen pincéring, vagy nem is tudom. Tehát ilyen mindenki iskolai egyenruhában van. Igen. És hát a sztori szerint a Jimmy Hopkins megpróbál gyakorlatilag mindegyik klikkel jóban lenni, viszont ahogy az egy GTA játéktól megszokható, végül is történik egy árulás. A Jimmynek egy újdonsült barátja, Gary, hát effektíve jól kicseszik vele, és onnantól kezdve a Jimmynek gyakorlatilag szívességet kell tennie mindegyik kliknek. Maga a Gary is nagyon érdekes, tehát ő megpróbál eleinte barátkozni a Jimmyvel, és ahogy bemutatja a játék, tehát egyszerűen imádom, hogy egy ilyen hát nem is tudom, hogy magyarul azt hogy hívják, ilyen attention deficit, tehát hogy nem tud koncentrálni a csávó semmire, így a bejátszásokon is van olyan bejátszás, hogy ül a kanapén, és így gyakorlatilag így remeg. Tehát, hogy nem tud egy helyben maradni, meg paranoiás, meg istenkomplexusos, és elhatározza effektíve, hogy neki az a terv, hogy átveszi az iskola fölött az irányítást. Úgyhogy ez így eléggé elszállt ötlet, de szerintem abszolút működik. Tehát a játék elején azt hiszed, hogy maguk a klikkek lesznek az ellenségeid, de igazából Gary lesz, aki egy komplet pszichopata. Igen, és nekem ő is az egyik kedvenc, ahogy itt mondtam végezetül, ő az egyik kedvenc negatív karakterem, mert egyszerűen addig a küldetésig tényleg nem nagyon utal rá a játék, hogy ő el fog árulni téged, és elnőszem, az nekem akkor egy csavar volt, hogy így mondom, és akkor teljesen lehidalta. Szóval nem valami hűd nagy izé, de engem akkor nagyon le tudott nyűgözni a Garynek az árulása. Viszont ez annyira nem nagy spoiler, mert ez a játék elején már megtörténik, nem? Tehát igen, az első, hát gyakorlatilag az első chapter végén. Igen. Amúgy a klikkek közül neked melyik volt a kedvenced? Hú, hát amikkel így tudtam valamennyire. Nekem végülisen ez egy nagyon-nagyon jó kérdés, de talán a nördöket tudnám mondani azért, mert talán ők, hogy mondjam, idegesítőek, de még szerintem ők okozzák a legkevesebb bajt. Tehát ők csak ilyen probléma, meg pup az ember hátán, de effektíve nem csesznek ki másokkal. Hát igen. És végül is nekünk is sokat segítenek egy idő után. Azért ők is tudnak ilyen tehát a hátad mögött hátba szúrós stílus tolják. Ó, persze. Hát ez gyakorlatilag mindenkire igaz a játékban. Nekem igazából a prepik a kedvenceim. Azt meg kell egyezni, hogy a Bully azért is egy zseniális játék, mert olyan
olyan idézetek vannak benne, olyan dumák vannak benne, hogyha egy bizonyos szinten jól beszélsz angolul, akkor szarrá röhögöd magad rajta. Tehát, hogy mit tudom én, a prepik közül valamelyik karakter, amikor megpróbál megverni téged, akkor azt üvöltözi, hogy kiverem belőled a szegénységet, meg. Tehát jó, most ezt elmondom, ez nem működik így viccként, de hogyha a játékban hallod, akkor egyszerűen hülyére röhögöd magad rajta. Hát meg ilyen még amikor tesi órán birkózol, te meg tudod a mozgásokat, és akkor a nagy darab srác, akit szét kell ütnöd, ő mindig azt mondja, hogy az anyukám szerint még mindig én vagyok az erősebb. Tehát, hogy rengeteg duma van a játékban, minden egyes tehát nem tudom hányan járnak a Bulverse Akadémia az iskolában, de mondjuk ilyen 30-40 fős talán van a játékban a diák mennyiség, amivel találkozol, és mindegyiknek van egy személyisége, mindenki élje a saját életét valamilyen szinten, és mindegyiknek vannak saját dumái. És ez egyszerűen lenyűgözött akkoriban, hogy ott egy ilyen kis közegben, és ott tényleg mindenki más. Persze ugyanúgy klikkesednek, látszik, hogy ki melyik izéhez tartozik, de azon belül is váltakoznak a dumák, a karakterek, a személyiségek, és szerintem ezt nagyon jól megcsinálta a Rockstar, és nagyon igényesen. Igen, és az a durva, hogy most gondolj bele, a PS2 az mikor jött ki, tehát ilyen 99 környékén jöhetett ki. Igen, körülbelül akkor. Tehát már egy nagyon öreg hardware-rel megírtok egy olyan sandboxot, ami kis területet használ, viszont szinte mindegyik karakter egyedi. Igen. Igazából nem is annyira kicsi a világ, főleg amikor a második fejezet elkezdődik és kinyitod a várost, azért ott nem egy hatalmas terület, viszont minden benne van, ami kell, és azért eléggé jól el tudsz benne bóklászni. És főleg az, hogy gyakorlatilag alig tölt a játék. Tehát az elején rengeteget tölt, mindig, amikor elindítod, de utána ott vagy egy szabad világba, és ott tényleg azt csinálsz, amit akarsz. Szerintem ugyanazt a metódus használja a töltésre, mint például a Witcher 3, hogy folyamatosan töltögeti be a pályaszakaszokat, tehát nem egyszer egy nagyot tölt be, hanem folyamatosan tölt kicsiket. Ami állítólag nem annyira jó a PS2-nek, én úgy tudom, hogy például a San Andreas az egy jó pár PS2-nek az olvasófejét tönkretette. Ott azért nagyobb a terület. Persze. Jó, tehát a városlakók azok szerintem ismétlődnek, már amennyire így vissza tudnak nézni, de tök jól viselkednek az NPC-k ehhez képest. Tehát, hogy például van a városnak egy temetője, hogyha oda eljutsz, akkor találni fogsz ott egy NPC-t, például egy iskolás lányt, vagy akárkit a Bulworthből, aki megáll egy sír előtt, és így elkezd sírni. Tehát vannak olyan skriptek a játékban, amit nem akartam elinni, hogy ezt komolyan meg tudták valósítani 2006-ban egy tök régi konzolra effektíve. Meg hogy erre ennyire ügyeltek, hogy tényleg ennyire lélegző és létező világot tudjanak csinálni. Tényleg az embernek attól függetlenül, hogy persze egy csomó baromság van benne, meg videójáték logika, meg hogy a világot is olyan lehet felismerni, egyszerűen nekem egy pillanatra nem merült föl bennem, hogy ez nem valódi, ez egy videójáték. Mert egyszerűen annyira egyben van az egész, hogy én erre simán azt tudom mondani, hogy persze, ez mint egy olyan lenne, mint egy dokumentumfilm, vagy nem tudom micsoda. Egyszerűen annyira jól összeáll minden benne, hogy tehát ezt tényleg csak a Rockstar tudja megcsinálni ilyen szinten. És mi volt, ami nem tetszett a játékban, tehát ami idegesített? Nekem volt egy-két nagyon idegesítő küldetés, ami nem annyira tetszett, illetve az irányítással voltak nekem gondjaim, de őszinte leszek, én nekem ilyen nagyon kirívó hiba nem nagyon rémlik. Én egyszer játszottam végig, de akkor 100%-ra kiskoromba, illetve most, amikor elkezdtem újra a végjátszást, most, hát ez olyan kiszpoilerezhetem, hogy még a második chapternek, vagy fejezetnek az elején tartunk, egy-két missziót csináltam meg, és még nem nagyon találkoztam olyan dologról, ami nagyon kifejezetten felidegesített volna. Hát, nem tudom, nálad van-e ilyen? Igen, az autójavítós, tehát a garázsban, amikor a tényleg az a mini játék engem halálra idegesített. Annyira gyűlöltem. Az mindenkit.
az tényleg egy negatív, az egy mélypontja a játéknak, az vitathatatlan. Talán az egy, amit én is kihagytam volna. Múltkor néztem egy streamert, mert befejezte ez a speedrunner srác, akik néztem, és egy Twitch-en rá tudsz keresni, hogy éppen ki játszik még az a játékot. És valami dáncsa játszott vele, és így ki volt írva, hogy valaki segítsen megcsinálni ezt a missziót, és ezt a biciklis dolgot ott akadtál a bicikliszerelést, és ezt nem tudta megcsinálni PC, mondta, hogy ez kész, feladta. Hát így nem sikerült neki, nem tudom, negyedjére. Hát így. Még én sem tudom, hogy ott hogy fogok elvérezni, mert már Jet Set rádióban is utáltam, amikor úgy kell graffitizni, hogy a analóg kart körbe pörgeted, meg nem tudom, tehát ezekben sosem voltam jó, úgyhogy ez így megesik, de... És az angol órák? Most ott tartunk még, hogy a második vagy a harmadik szintet az elég jól megcsináltuk, de nyilván, hogyha nem vagy angolos, akkor ott nagyon sokat fog szívni, tehát akkor Gamefax-en akkor föl kell menni, és akkor le kell másolni, mert nem fogod tudni. Igen, tehát, hogy aki még nem játszott vele, van egy olyan mini játék, hogy angol órára beülsz, és ilyen összekevert betűkből ki kell rakni szavakat. Igen. Olyan, mint a Scrabble gyakorlatilag értelmes szavakat. Annyi a segítség. Igen. Nagyon hát ilyen 5 betűt, hogyha jól tudom, és egyre több szót kell kitalálni. Igen, és a mai napig, ha megnézem azt a táblázatot, egy csomó szó van, amiről fogalmam nem volt, hanem csak egy random ütögettem a karaktereket be egy sorrendbe, és akkor hátva. Igen, ez amúgy szokott működni. Visszatérve egy kicsit a pozitívumokhoz, amit én mindig szeretek megemlíteni szinte mindennel kapcsolatban, de erre a játékra különösen szerintem teljesen jogos ez az észrevételem, hogy a zene, a soundtrack az valami elmondhatatlanul jó lett. Én imádom a Bullynak a soundtrackjét. Minden egyes zene a játékban egy zeneszerző munkája, tehát nincsenek, ha jól tudom, benne licenszelt számok, amiket már zeneszerző csinált, hanem ez egy embernek a munkája. Sean Lee, aki amúgy egy elég népszerű ilyen amerikai gitáros, zeneszerző, több projektje volt már különböző művészekkel, és igazából ennek a háttért nem tudom, hogy miért pont őt kérték fel erre, de nagyon-nagyon jó gitárzenéket írt a játékba. Szóval ilyen vannak gyorsabb, pörgős dalok, vannak lassabb dalok, vannak ilyen egész surfrockos számok, vannak ilyen nagyon 80-as évekbeli zenék, és igazából nagyon-nagyon változatos az egész, eklektikus, és nagyon jó hallgatni a számokat is. És itt egyezném meg, hogy a Sean Lee-nek nem régiben, tehát egy 3-4 évvel ezelőtt volt egy side projektje, a The Electric Peanut Butter Company, egy ilyen nagyon érdekes nevű zenekar, duóba nyomták, egy dobossal kiegészítve, talán másik gitársal nem is tudom, 2 lemezt adtak ki, és ott szinte egy az egybe a Bully zenének a színvonalát hozza. Szóval van neki egy nagyon jellegzetes stílusa, gitárjátéka, meg ilyen dalszerkezetileg föl lehet ismerni azért a Sean Lee-nek a dalait, és ő gyakorlatilag alapból is mindig ilyen zenéket csinál, és valahogy így nagyon jól illik a játékhoz is, hogy ez is olyan kicsit kizökkenti a játékost a komfortérzetéből, hogy jól meg tudja ítélni, hogy melyik korban játszik, mert a zene is ilyen nagyon változik, ilyen 50-es évekbeli rockzenétől kezdve a 80-as évekig. Igen, például ott van a Nöldöknek a dala, ami ahogy kezdődik, az egy az egyben a Dá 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 című szinti pop sláger. Igen. Azt nem tudom, hogy oroszok csinálták, vagy németek, de ahogy elkezdődik, azt rögtön felismered, hogy az onnan van. Igen. Ez egyik legjobb zenet meg szerintem a The Setup című szám, ami, ha jól tudom, a Gary Boss Fight előtt, vagy a Gary Boss Fight-nak akkor játszik, amikor harcol, nem tudom, de a játék vége felé ilyen nagyon mély zongorával kezdődik, és fú, hát az zene az valami... Ez a zenei téma, ami ismétlődik így a Gary Boss Fight környékén, meg az előtt is van, nem? Már nem emlékszem, az a rossz, hogy újra kéne játszanom. Most újra is játszom, de már nem emlékszem. Én erre emlékszek, meg így a címből utalva, hogy szerintem akkor játszódhatod, de azt hiszem ez a szám címe. De mindjárt megmondom neked, hogy pontosan melyikre gondolok.
Vagy The Setup, vagy The Showdown, nem is tudom melyik. Szerintem a Showdown az a legutolsó száma, hogy a Igen, Kerében igen, és harcol. a The Setupra gondoltam, és szerencsére itt YouTube-on írják is, hogy The Setup, Bait, The Gym is Burning 3 misszió alatt hallatszik a zene. Beírjátok be, hogy Bully Original Soundtrack The Setup, és ez valami csodálatos ez a szám. Én nagyon szívesen raknék be számot az epizód elé, meg a végére, viszont kíváncsi vagyok arra, hogy a YouTube letiltaná minket emiatt. Hát az iTunes-on fönn van szerintem a soundtrack, úgyhogy valószínűleg nem érném meg. Aha. Ugye ez lenne nagyon... Mondjuk a YouTube-nak a logikáját nem értem, tehát a Magyarósi Csaba kirakhat licenszelt akár Gorillaz számot, és neki nem veszik le a videóját. Tehát, hogyha a YouTube celebrity vagy, akkor lehet, hogy használhatsz fel számokat, és akkor a reklámérték miatt nem bannolják a videódat. Hát nem tudom, hogy van ez. Talán a karakterekről még, hogyha gondolod, még beszéltünk egy picit, hogy ahogy említettük, nem csak diákokkal van interakció, hanem tanárokkal is, illetve a személyzettel is. Tehát a konyhás Lintől kezdve a parkolóban lakó csövesig és az angol meg a rajztanáron keresztül nagyon sok mindenkinek fogsz küldetéseket csinálni, és igazából nagyon jól reflektál arra, hogy igazából mindenkinek vannak problémái, nem csak a diákoknak. Hát igen, egy ilyen, tehát gyakorlatilag mindegyik tanárnak van valami dilie, vagy pszichológiai problémája. Igen, Kedvencem gyakorlatilag a perverz tesi tanár, igen, akit egy ilyen gyakorlatilag ilyen szexsokban az éjszaka közepén rajta kapsz, hogy kijön, és úgy próbálja magát így leplezni, hogy ilyen horgászkalapot hold, meg napszemüveget az éjszaka közepén, és akkor meggyőzi Jimmyt, hogy lógjon be a lánykoleszba, és csorjon el fehér neműket, igen. abból a célból, hogy ő ki akarja takarítani őket, vagy ki akarja mosatni őket, vagy nem is tudom, mivel győzi meg, de zseniális, tehát, hogy ott magyarázkodik neked, és a Jimmy is így, tehát neki rögtön lejön, hogy ez egész egy kamu, de így a buli kedvéért megcsinálja, és zseniális az, hogy belógsz a koliba, akkor bujkálni kell a felügyelő tanárok elől, meg a lányok elől is, mert hogyha meglátnak a koliban, akkor általában egy csomó NPC úgy viselkedik ott, hogy elkezd sikoltozni, és hívja a nevelő Igen, tanárt. hogy fiúk nem mehetnek be oda, igen. Mm. Ami rendkívül idegesítő, az nem is tudom, hogy nevezik őket, de ezek a felügyelő diákok. Igen. Most ez nagyon cikk, hogy elfelejtettem, de tehát vannak ilyen felügyelő diákok, akik gyakorlatilag ilyen rendőri szerepet vesznek magukra a Bullworld-ben, és hogyha például lógsz egy óráról, vagy valami nagyobb kiágást csinálsz, akkor ők bizony elkezdenek üldözni, aminek az a vége, hogy eleinte lesesz az igazgató az irodájában, de utána meg ilyen fűvágást, meg ilyen ökölségeket kell csinálni, ami jó pár perc elmegy vele, hogy levágd a füvet, meg ilyen büntetéseket kell csinálni. Minket, hogyha például óráról lógsz, és akkor kapnak el, akkor bedobnak órára, hogyha éjszaka mászkálsz ki, és akkor kapnak el, akkor például a izébe dobnak vissza a szobádba, ahol aludnod kell. Én nem emlékszem rá, hogy ez tényleg benne van a játékban, csak én halusztam be, és keverem mással, de jól tudom, van alvásmechanika a játékban, és hogyha Jimmy nem alszik eleget, akkor egyszerűen összeesik az utcán, Nem is és azt, hogy nem elalszik. alszik eleget, hanem az éjszaka egy adott pontján, hogy szerintem évfél után, talán ilyen 1-2 óra környékén már figyelmeztet a játék, hogy mindjárt elalszol, és hogyha bealszol, akkor szerintem ki is rabolnak. Mm. Tehát akkor egy ilyen pénzbüntetés kapsz lényegében. Van fast travel a játékba, tudsz járműveket is vezetni valamilyen szinten, ugye van bicikli, gördeszka a játékban, ami megkönnyíti a mozgást. Meg a végén egy gokárt. Ja, gokárt is, ugye tudsz buszra szállni, ami tud körben vinni a városon, meg ugye gördeszkával tudsz autók hátuljába kapaszkodni, és akkor vinni magadat.
vannak boltok is a játékban, kosztumizálható karakteredés, szóval tényleg gyakorlatilag egy teljes értékű GTA játék, csak egy teljesen más körítéssel. Igen, de hál' Istennek például a San Andreasnak ezt a mechanikáját nem vitték be, hogy gyúrni kell, meg kajálni kell, Ja, meg mit tudom én, engem az halálra idegesített annó. nem szerettem a San Andreas soha igazából, úgyhogy én ezt teljesen Én átérzem. a San Andreas csak amiatt szerettem, hogy be lehetett rakni saját zenéket az egyik rádiócsatornába lényegében, és akkor azokat hallgathatta a játék közben. Nekem eleve a San Andreasnak a rádióadásai se jöttek be. Uh-huh. A Vice City-t azt sokkal jobban szerettem például ebből a szempontból. Én is. De igazából, ha kéne egy ilyen rangstort csinálnom, nekem a top 5, de talán a top 3 kedvenc Rockstar játékon közé simán beférne a Bully. Nagyon kevés sandbox játékot szeretek, de igen, nekem is azt kell mondanom, hogy gyakorlatilag a legkedvencebb sandbox játékom. Még azt sajnálom, hogy nem készült folytatása, ami tehát szerintem el kellett volna, hogy készüljön. 2009 környékén a Sean Lee konkrétan kijelentette, hogy őt felkérték arra, hogy a Bully 2-nek szerezze a zenéjét, de ez nem történt meg, tehát nem tudni, hogy miért, pedig a játék az nagyon sikeres volt. 2008 környékére már 1,5 millió PS2-es példány elkelt. Tele volt botrányokkal amúgy a megjelenés, például Brazíliában betiltották a játékot. A Jack Thompson, aki ugye arról híresült el, egy amerikai ügyvéd, aki csomó játékkiadót beperelt. Ő például azt állította a Bullyról, hogy ez egy Columbine szimulátor, ugye Columbine-ban volt a iskolai lövöldözés. Igen, egyik lenne iskolai mélysállás sajnos. És nem igazán értem a kitölt botrányt a játék körül. Hát vannak nagyon merész részei, például ez volt ez a kevés játékok egyike, még a Mass Effect előtt, ahol konkrétan a Jimmy-vel például meg lehet csókolni srácokat is, hogyha... Igen. Tehát nem az, hogy... Tudsz kapcsolatokat kialakítani a diákokkal, mint a rendes iskolába. Tehát először hát körül kell szaglászni, hogy ki az, aki vevőre, ki az, aki nem. Ugye akkor el kell kezdeni hajtani rá, virágot vinni, csokit vinni, és egy idő után tudsz csókolózni is velük, és nem csak a hölgyekkel, nem vannak biszex karakterek is a játékban, és velük is lehet kapcsolatot csinálni, vagy kialakítani, és például ez azért is jó, mert csókolás után életbónusz kapsz. Tehát például a GTA játékok ellentétben, ugye kurvákkal kell gyakorlatilag szexelni, és az ad bónusz életet. A játékban a csókolózás az, ami azt hiszem 25 vagy nem tudom hányi HP bónuszt ad. Meg itt nincs arra lehetőség, hogy megölj karaktereket. Igen, konkrétan nincs halál a játékban. Igen, az történik, hogy gyakorlatilag elájulnak egy bizonyos időre. De az sem olyan. Igen, tehát ott felterengenek a földön, és fáj nekik minden, de igazából ennyi. A el nem készült folytatásra visszatérve, a Jimmy-nek a szinkronszínésze, a Gary Rosenthal is mesélt róla, hogy nem csak egyszer, hanem többször felmerült a Bullynak a folytatása, és igazából én sem értem, hogy miért nem készült el, mert ezt egy egyetemi környezetben, vagy akár egy teljesen más idővonalon, vagy más karakterekkel, ez gyakorlatilag egy végtelen bánya. Tele jó ötletekkel, és még mindig kihasználhatlan dolgokkal. Tehát szerintem ebből egy GTA-szerű hatalmas univerzumot, hogyha nagyon megerőlteti magát a Rockstar, simán össze tudna hozni. Nekem ez az érzésem. Én például tök kíváncsi lennék egy olyan folytatásra, hogy Jimmy bekerül egy egyetemre, és akkor ott egy ilyen kampusz lenne, de ott is ilyen kisebb város lehetne, nem kéne hatalmas nagy méretűnek lennie, de tehát egy mai grafikával én nagyon, nagyon szívesen elképzelném ezt a játékot. Még azt érdemes tudni, hogy nem is olyan régen portolták mobil eszközökre, amit sajnos nem tudtam kiteríteni, hogy melyik grafikai motort használja, de azt kell, hogy mondjam, hogy videók alapján nagyon jól néz ki Androidon, meg iOS-on a játék. Állítólag egész jól átportolták valóban. Nyilvánvalóan nem tudom, hogy milyen lehet így képernyőn irányítani, lehet, hogy hozzá kell szokni azért egy pár órán keresztül, de
így az összes verzió közül azt kell, hogy mondjam, hogy az androidos nézhet ki a legjobban, és akkor utána raknám hát gyakorlatilag a felújított PS2-est, mert a PS4-es verzió a PS2-nek a grafikáját használja. Wow. Csak gondolom, milyen élsimítást, meg mit tudom én, mit felhasznált még hozzá. Hát sajnos azt kell, hogy mondjam, hogy az X360-as verzió, meg a PC-s verza az nagyon csúnya az a grafika, amit kihoztak, tehát konkrétan még a szereplőknek az arca is máshogy néz ki a PS2-höz képest. Azt még el kell mondani a játékról, hogy aztán kevés azon játékok egyik, amiről nem nagyon tudják az emberek, hogy készült egy limitált verzió is. Ugye a PS3 korszakában volt ez a nagy-nagy robbanás, hogy minden második játékból csináltak limitált kiadást. PS2-n azért jóval ritkábbak voltak, és hát talán a Bully talán az egyik legértékesebb. Egy ilyen öltözőszekrény-szerű vízdobozban van benne, persze kemény papír, de úgy néz ki, mintha egy ilyen öltözőszekrény lenne, amit az iskolában is találsz. Van benne egy hivatalos képregény, egy ilyen rockstaros matricapak, ugye ez a különleges csomagolás, illetve van benne egy kék felfújható kidobós labda, amire rá van hímezve a Bullynak, vagy rá van nyomtatva ilyen sárgás aranyozott betűtípussal a Bully felirat. eBay-en meg lehet találni, és még mindig lehet venni, tehát ez létező kiadás, aki nagyon gazdagon kézi magát, az megveheti, mert ilyen 50-60 ezer környékétől kezdődnek ezek a Bully limitált kiadások, és a jól tudom, ez csak Amerikában jelent meg. Nekem a képregény meg a térkép az megvan, tehát az a PS2-es normál verzióban az mindenképpen benne volt. Hát nem olyan nagy cucc igazából, tehát a térkép az egész használható, de hát ugye az a GTA játékokhoz régen járt, tehát emlékszem arra, hogy egy iskolai barátomnak is meg volt ugye ilyen nagy dobtos GTA játékokhoz is járt. Igen, igen. Meg ugye nagyon tetszett, hogy ilyen dombornyomott, ilyen kemény borítású, tehát ilyen nagyon igényesen van megcsinálva az alapkiadás. Meg hát a logója is, tehát a Bulwark-nek a logója is, nekem nagyon tetszik ez a pajzs. Nekem azt kell, hogy mondjam, hogy maga a játék címe is, tehát ez, hogy Kániszkál nem edit, nekem ez sokkal jobban tetszik, mint a Bully. Nem is tudom, hogy miért nevezték át egyáltalán, soha nem derítettem ki, hogy mi volt az indoka. Nem akarok hülyeséget mondani, talán az, hogy az angol száz nyelvterületet leszámítva lehet, hogy nem nagyon tudják az emberek, hogy mi az, hogy egyáltalán mi az, hogy Bully. Igen. Én nekünk sincs rá gyakorlatilag kifejezett szavunk erre. Meg lehet, hogy az angolok nagyon hápogtak, és akkor az egész régióra lebontva, akkor egy név alatt adták ki, én ezt is el tudom képzelni. És még egy valamit még a karakterekhez így, most így kicsit megint azt visszapattogunk, de ezt megint meg kell jegyeznem, hogy mint főhős a Jimmy, az mennyire egy zseniális karakter. Jimmy igazából nem egy abszolút pozitív hős szereplő, és nem is egy ilyen abszolút negatív, gonosz karakter, hanem ő így ilyen, tehát van ez a lista, ez a chaotic, neutral, nem tudom, ilyen good, evil, tudod, van ez a táblázat. Igen. És hogy a Jimmy-ben nekem az volt a szimpatikus, hogy ő így van halandóság abba, hogy segítsen az embereknek, és segít is sokat, de egyrészt sosem az önös céljaiért cserél. Tehát persze általában főleg a pénz motiválja a karaktert, és tehát azért valamit mindig kér cserébe, hogy valamit segít, de nekem ez az alap cinizmusa és nihilizmusa, ami a karakternek van, igazából engem az fogott meg mindig, hogy igazából neki is vannak problémái, és így segít másoknak, de igazából látszik rajta, hogy igazából amíg meg nem oldja a problémát, addig ő totálisan leszarja, hogy az a probléma az mitől van, hanem csak akar minél kevesebb problémát maga körül, és ezért segít másoknak. Igen, meg nekem nagyon tetszik a karakterépülése, hogy megérkezik a Bulwarkbe, és még Garyvel lóg, akkor a Gary megjegyzéseket tesz így az észbeli képességeire. Igen. Eleinte egy ilyen nagyon kis butuska karakter, de utána egy egyre jobb beszólásai vannak meg. Tehát nem is az, hogy pessimistában látja a világot, de nagyon, nagyon jól tud reflektálni hogy mondjam, tehát így sees the big picture, nem is tudom, hogy írjam le, tehát hogy
hogy átlátja azt, hogy mi miatt bízzák meg őt. De ugyanakkor meg mit tudom én, a klikkeknek a csaj szereplői, azok simán ki tudnak vele cseszni. Igen, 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 igen. Hát kicsit, és ez is talán picit az aphegyezőre, hogy hajazhat, hogy ő a játék elején főleg még az iskolás társaival haverkodik, vagy nem haverkodik, de velük van interakcióban és kapcsolatban, de a végén már inkább a felnőtt szereplőkkel, például a téli világban, amikor ugye van évszakváltozás a játékban, tehát amikor rendesen oda kerülsz az iskolába, akkor még ilyen ősz van Halloween is, és utána eredetileg betéliesítik az időjárás, és akkor ilyen karácsonyi mini játékok lesznek, és például lecsúszott csöves Mikulással is tudsz Na, az haverkodni, viszont csak a és Scholarship Edition. Ja, annyi, hogy tehát ez a PS2 verzióban nincs benne, a Scholarship uh-huh. Editionben többek közt ezt a sztori szállat, tehát ezt a csöves Mikulást, meg plusz órákat raktak bele, amik viszont nem építik a karakteredet, hanem csak ilyen extra ruhákat adnak. Bónusz content. Pedig a Mikulásos nekem azért is volt szimpatikus, amit így láttam így gameplayileg, mert ez is szerintem mutatja azt, hogy mivel Jimmy állandóan felnőttek környékén van, ő is inkább felnőtt ember módjára kicsit, hogy mondjam, érettebben reflektál a körülötte lévő dolgokra, és pontosan tudja, szerintem azért is van ez a nihilizmus nála, mert ő is érzi, hogy ezek a problémák, amik felütik a diákoknál a fejüket, és állandóan csesztetik vele, hogy oldja meg és segítsen nekik, ezek igazából nem túl nagy, hatalmas tragédiák, hanem igazából ezek apróságok, amiket akár nyugodtan túl is lehetne lépni. És szerintem ezért jó a játék, mert igazából erre tanítja meg az embert, hogy nem minden akkora tragédia, ami annak tűnik elsőre. Igen, tehát így tök jól feldolgozza azt, hogy lényegében ott hagyják a francba, és nem is kontaktálnak, tehát nincs olyan bejátszás, hogy kontaktolnak a szülei vele, nem? Igen, semmi. Egyszer csak a játék elén az intróba látod édesanyádat és a újdonsült pótapukát, hogy kiraknak téged autóval az iskola elé, és attól kezdve gyakorlatilag csak magadra számíthatsz. Ez is egy ö, ilyen önállóság tudatot ad a karakterednek, És ez szerintem. Amerikában ez egy teljesen valós dolog, mert nem középiskolai szinten, de egyetemekre ugye más államokba elmennek a diákok, már ahol ugye ki tudják fizetni a képzési költséget, és ott nem az van, mint Magyarországon, hogy mit tudom én, 2 órát utazol, és akkor otthon vagy a ország másik felébe, hanem ilyen belföldi repülőjáratokat kell igénybe venni, és akkor ugye a szülők adott esetben, mit tudom én, évente 2-szer látják a gyerekeiket. És akkor gondolom hasonlóan működhet bentlakásos iskolákban is, hogyha egy másik államban kezdi el a tanulmányait a diák. Úgyhogy én amúgy imádom azt az amerikai középiskolai feelinget. Például elkezdtük nézni a Freaks and Geeks című kulcssorozatot, ami szintén ilyen amerikai középiskolásokról szól. Ott más klikkek vannak, tehát ott 2 fő klikk van a nördök, meg vannak a freakek, akik ezek a kiégett évismétlő rocker karakterek. Ez viszont a 80-as években játszódó sorozat, és hát nyilván ott sincsenek grízerek, meg mit tudom én, de a nördök például nagyon hasonlítanak, tehát ott is ilyen szerepjátékokat játszanak, tudod, ilyen asztali szerepjátékokat, meg Igen, D&D, meg ilyesmi. Úgyhogy hát minden esetre nagyon, nagyon hosszú ideig lehetne erről a játékról beszélni, de aki még nem játszott vele, azt szerintem tegyen egy szívességet, és mindenképpen próbálja ki. Még azt mondom, hogy ha van Steam leárazás, akkor még a PC verzió is kipróbálható úgy, hogy talán nem mindegyik kontroller, de az Xbox 360-nak a kontrollerét elfogadja a játék. Illetve az eredeti PS2-t is nyugodtan be lehet próbálni, mert hát gyakorlatilag az eredeti nem olyan perfekt, mint amire szerették volna, de a mai napig
újra játszva az érzésem, hogy ez egy teljesen időtálló játék, mai napig simán megállja a helyét, már csak az alaptörténet és a karakterek miatt is. Igazából az irányításba hamar be lehet szokni, hogyha egy ütőhelybe elkezdesz vele játszani sokat, akkor idő után már alap dolog lesz, hogy mit mivel lősz, mit mivel használsz, stb. Illetve az alapkiadása is, ahogy mondtuk, nagyon szép a játéknak, és pár ezer forintért használta már utána dobják, úgyhogy akinek megvan még otthon a PS2-je, és még nem játszott ezzel, az nyugodtan próbálja ki, és nem fog benne csalódni, ezt garantáljuk. Most kíváncsivá tettéltek, konkrétan például az angol Amazonról jó áron be lehet szerezni? Ezt én sem tudom. Én használtam, vettem a Bullit pár ezer forintért, 1500 vagy 2000 forintért, még talán a Playmaniába vettem, hogyha nem vagyok teljesen agyamentés, jól emlékszek, de ilyen konzolos boltokban itthon szerintem simán meg lehet még találni. Hát talán igen, talán rá lehet bukkanni, én például jó, hát már az is jó rég volt, én 4 éve nyáron a West End-es 576-ban találtam rá a Metal Gear Solid 3 új kiadására, legalábbis remélem, hogy bontatlan volt. És azt valami, mit tudom én, 4000 forintért vettem. Na például jó fogásom most például rákerestem, és 2000 forint. Teljesen jó ár. Tehát ez ilyen 1500-2500 forint közötti árkategóriába kell számítani bulli kapcsán, és ennyit bőven megjelöl vissza a játék. Igen. Szerintem lezárhatjuk lassan, mert jót beszéltünk a játékról, nagyjából mindent lefettünk. Még 2 gyors dolog, mert közben rákerestem 1-2 dologra. 2011-ben a Game Kapocs azt kérte, hogy a Bully 2-t azért halasztották el, mert éppen a Max Payne 3-ot kapta meg akkor a Rockstar, és azt kezdték el fejleszteni, ami szerintem egy elég rossz csere volt. nem egy jó dolog. A másik, hogy nem tudom, hogy ez mennyire valid információ, vagy ezt csak valaki kitalálta, hogy így fordítja le, de a Bully Win verzióját megtaláltam magyar alcímmel, a jófogáson és a Vaterán is, Bully, mint rossz csont. Hogy aztán egy valamennyire egy... Konkrétan a Wii verzió magyar Nem. Ez csak így van felrakva. Tehát megnéztem, hogy se a borítón, se máshol nincs így fenn. Nincs a dobozon, nem szerepel, se a kézikönyvben semmi, de így van felrakva a Wii verzió, hogy Bully, a rossz csont. És szerintem a rossz csont nagyon hülyén hangzik, de az valamennyire egy elfogadható fordításnak lehetne a Bully lefordítani, mint magyar megfelelő. Hát igen, de... Ha nagyon akarjuk, de ne akarjuk. Igen. Azt meg ugye tehát hülyén hangzana magyarul, hogy kutya-kutyát eszik, ugye ez a Kániszká nevedét. Ráadásul a magyar nyelvben máshogy ismerjük ezt a mondást. Hát nem tudom, végülis jó, hogy nem fordították le, mert akkor elvesztek volna a beszólások. Pontosan. Nagyon sok szóvisz van a játékban. Meg akkor a mini játékokat is le kellett volna cserélni, tehát akkor az angol órának elment volna az értelme. Ja, akkor magyar órát megcsinál, borzasztó lett volna. És aki még nagyon be akarja szerezni a játékot, az ne úgy keressen rá, hogy Bully, hanem hogy Kaniszka nemedet úgy hamarabb megfogja. És mondom, 2000-2500-ért több helyen meg lehet vásárolni, és anyáljuk. Köszönjük szépen akkor, hogy velünk tartottatok ebbe az újabb extra epizódban, és hogyha tetszett nektek, akkor kommentáljátok, értékeljetek iTunes-on. Így van, az iTunes-os értékeléseket azt én személy szerint nagyon várnám. Remélem, hogy ezért így feljebb kúszunk a top listában, tehát azért gondolom a hallgatók is tudják, hogy nagyon sok gamer podcast nem létezik magyar nyelven. Hát nem nagyon. Úgyhogy hát én is bízok benne, illetve hogy szeretnétek még hasonló tematikus adásokat, hogy ne csak ilyen össze-vissza beszéljünk random dolgokról, hanem mondjuk egy videójátékról, mint például most, amilyen ez az epizód is volt, hogy ha Bullyról beszélünk, akkor írjátok meg nekünk, és szerintem ez egy vállalható koncepció lenne hosszú távon. Úgyhogy várjuk a visszajelzéseket. Igen. Köszönjük szépen, és sziasztok! Köszönjük, hello!